nagyon-nagyon sok AI-t fejlesztek, nagyon sok érzelmi intelligencia AI-t, és elképesztően jól beszélgetnek. A humanoid robottal még jobb, mert már vissza tudok jelezni az arcukkal, plusz a szemei kamerák, és látom, hogy mit érzel, miközben beszélgetünk, de ő neki fogalma sincs, miről beszél. És hogyha ezt tudatosítjuk, akkor kerül a helyére, hogy ez egy gép, és ezért nem kell félni sem tőle, és ezért kell eszközként rátekinteni. Kíváncsiság, érdeklődés, ügyek megtalálása, ezek a mi dolgaink, se sose tudja elvenni, mert nem is ez a funkciója. Aki kíváncsi, aki érdeklődik más dolgok iránt, annak több munkája is lesz, mint eddig. Nem az új innovációk időszaka jön most, hanem az, hogy hogyan tudjuk okosan ezeket használni. Mi az az új szemlélet, aminek segítségével sikeresek tudunk lenni egy ilyen technológia függő világban. És érdekes módon az nem a jó technológia használat, hanem a jó emberismeret. A mi életünkben el fogunk jutni a Marsra szerinted? A mesterséges intelligenciáról ma már rengeteget lehet olvasni, videókat nézni, és nagyon sokan vannak, akik napi szinten használják. De vajon mit tud ma az AI, és mit nem tud? És mondjuk 3-4 éves távlatban mit fog tudni, és mit nem fog tudni? Kell-e félni ma az AI-tól? Kell-e tőle rettegni, vagy érdemes optimistán, pozitívan hozzáállni? Ezekről a fontos kérdésekről is fogunk ma beszélgetni, ezeket is tisztázni fogjuk a vendégemmel, Rab Árpád jövőkutatóval, aki másodjára van már itt a Karizma Podcastben. Köszönöm szépen a meghívást, örömmel vagyok itt másodszorra is. Örülök, hogy itt vagy, és amikor előzetesen beszélgettünk, akkor azt a célt tűztük ki ténylegesen, hogy mivel rengeteg tévhit, falsinfo, pletyka, hókusz-pókusz, jövendőlés, jóslat kering az AI-ról, hogy az legyen a legfőbb célunk, hogy a Karizma Podcast hallgatóinak a bizonytalanság érzetét csökkentsük az AI-jal kapcsolatban, és ezzel párhuzamosan növeljük a biztonságérzetüket. Úgyhogy az első kérdésem az hozzád, Árpád, hogy mi az, amit biztosan tud az AI ma, mi az, ami biztosan már a valóság, és még inkább a valóság lesz, amit már nem érdemes tagadni, amit már nem érdemes mismásolni. Általában, amikor a mesterséges intelligenciáról beszélünk, akkor mindig a generatív mesterséges intelligenciára gondolunk, az azért csak egy része. A mesterséges intelligencia ugye nagy mennyiségű, akár strukturálatlan adatbázisra alapozva algoritmusok hoznak egy javaslatot. Ezek közül az idézőjelben unalmasabbak, mondjuk öntözést kezelnek, vagy fűtést kezelnek, vagy autót vezetnek, vagy segítenek egy orvosnak az életmentő műtétekben, úgyhogy az unalmas az nagyon idézőjeles, mert erre nagyon nagy szükségünk van. A generatív mesterséges intelligenciára is nagyon nagy szükségünk van. Amit látunk, ugye ezek üzleti termékek azért első körben, és amit látunk, hogy az üzleti termékek alapvetően a múlt értékeit támadják meg, mert azt lehet pénzét tenni, tehát valami olyat mutat föl, ami eddig érték volt. Monotónia, tűrés. Nagyon gyorsan elolvasok sok oldalt, és írok belőle egy kis rezümét. Hívjuk ezt tudósnak, vagy akár egy döntés előkészítőnek egy cégnél. És ilyenekre képes. Azonban a megbízhatósága, az, hogy mikor használjuk, mikor ne használjuk, akár energia, akár szellemi erodáció, vagy más szempontokból, ez ilyen játék. Most van a nagyon izgalmas időszak, ez a legjobb időszak, amiben most vagyunk. Mikor először beszéltünk, akkor indult ez a forradalom, most pedig már mindenki igen valamennyire találkozott vele, és végre most már azért sokkal több beszélgetés van arról, hogy hogyan kerül a helyére. És amíg tud, erre a kérdésedre az a válasz, hogy mivel egy minden felforgató technológiáról van szó, minden társadalmi rendszerben megjelenik, minden társadalmi rendszerben egy picit más válasz van erre. Tehát, hogy nyilván emberutánzó tevékenységeket tud. Olyan dolgokat utánoz, amikért mi annó fizettünk, vagy a munkaidőnkkel, vagy a pénzünkkel. És ez azért van, mert ez a szolgáltatás része. Amit most látunk, hogy minden az okos felhasználáson fog múlni, és minden az adatok hitelességén fog múlni, és a kontextusértésen. Nagyon sok minden, nem is az a lényeg, hogy mit tud, vagy mit nem tud, hanem hogyan egészít ki minket, vagy mit szeretnénk, hogy mit tudjon. Annól mi úgy emlékszem, hogy online beszélgettünk. Bizony, 2022. decemberében. Igen, hát ez egy népszerű időszak volt az online térben, és most meg itt vagyunk 3D-ben.
Mesterséges intelligencia szempontból ez teljesen hatékonytalan, hogy most jobban érezzük magunkat, mint akkor. Mert végül is miért ne tudnánk online, erre van a technológia, nem utazom végig a városon, nem pöfögök, stb. Mégis jobban érezzük magunkat. Más egy beszélgetés hangulata, egymás szavába tudunk vágni, nem egy hangsáv van. Igen, lehetséges lenne az, hogy ezt az egészet megcsináljuk egy AI videóval, egy tudományos cikk alapján, és mégis többet jelent nekünk. Ezek a hatékony és a hatékonytalan váltása. Mikor van az, hogy a statisztika azt mondja, hogy itt kanyarodjak balra, mert ez a legrövidebb útvonal, de én egy kicsit hosszabb úton megyek, mert még gondolkodnék egy kicsit, vagy megnézném azt a Dunát egy hídról, és ez a kettő kiegészítése az, ami jól működik. Tehát a kérdésedre a válasz az, hogy a gépi dolgokat nagyon jól tudja, és ezért fejlesztettük. Amit nem fog tudni soha, mi ronthatjuk el, hogyha arra használjuk, hogyha a hatékonytalan nem gépi dolgokra próbáljuk használni. Az nem éri meg semmilyen szempontból. Mire gondolsz például? A mesterséges intelligencia egyik legjobb dolga, hogy tudást tudok kölcsönözni. Eddig is ugye tudtunk adatokat gyűjteni, ezeket értelmezett adatokká, információvá változtattuk, és az interneten ezeket kerestük, és egy 10 évet rászántunk arra, hogy megtanultunk algoritmikusan keresni. Mondjuk tudnom kellett az, hogy Udinéből jönnék haza a biciklimmel nyáron, 2 hónap múlva péntek délután, akkor szépen végignézem a menetrendeket, és már mennyivel sikeresebbnek éreztem magam, mint régen, mert már előre kinéztem a vonatot, sőt már akár azt is tudtam, hogy melyik vágányon lesz, sőt, jegyem is meg van véve. De ez egy összetett művelet sorozat, mert itt megnézni, ott megnézni, hogy is van. Ezt meg egyszerűen megkérdezni a jegytől, és megmondom, hogy mondj egy vonatot, ami nekem a lehető legjobb, úgyhogy előtt a vacsorázok, és akkor megtalálja. Vagy tudok olyan nyelveken, amiket nem is tudok. Vagy nem nagyon értek mondjuk az öntözéshez bizonyos talajokon, eddig is meg tudtam szerezni ezt a tudást, de majd gyorsabban tudom megszerezni. Ez egy borzasztóan felemelő érzés, borzasztó nagy releváció, és nagyon illeszkedik az emberi tudásszerzéshez. Eddig is így szereztük, és igazából nagyon szeretjük azokat a barátokat, akik nagyon okosak, és mindig figyelnek ránk, de hát nincs ennyi végtelen szám barátunk, vagy nem érnek rá mindig, és egy AI ezt nyújtja nekünk. Viszont azzal, hogy minél összetebb tudásokat gyűjtünk be, annál inkább átadjuk a bizalmi teret. Tehát mi van, ha ő nem vesz észre egy vonatot? Mi van, ha nem szerepel egy adat, ami hogy éppen az állomás felújítás alatt van, és 100 méterrel arrébb kell menni, és én pont az utolsó percben megyek, és lekésem. A kulcs az adatokon van. Abban, hogy nyilván, ha nem tud valamit, vagy ha rosszul tud, az egész rossz lesz, nem az algoritmuson múlik. A másik, hogy az adatot hogyan értékelem. Amikor például egy oktatási mesterséges intelligenciát csinálok, mi lesz az adat, amit figyeljek? Az, hogy rám néz folyamatosan a hallgató, akkor az azt jelenti, hogy én lekötöm, és ő tanul. Ha a hallgatóim ezt megtudják, képesek lesznek másfél órán keresztül a szellem nyomasztó terhe nélkül is rám nézni, és így tovább. És amire gondolok ez, hogy melyik adatot tartjuk fontosnak, és azt mire értékeljük. Fájdalom. Nagyon sok egészségügyi mesterséges intelligencia készül, de hogyan ítélem meg egy másiknak a fájdalmát? Lehet, hogy nem is fáj neki annyira, de mégis egy ölelésre vágyik. Lehet, hogy nagyon fáj neki, és a szervezete küldi a jelzéseket, de nem mondja el, hogy mérem. A különbség az valahol nem is az algoritmusok szintjén megy, mert abban nagyobb adatbázison gyorsabban dolgozik, hanem az adatokon lesz, és a végén a valósághoz közelítés, és a második válasz, rendben, kaptam egy választ. Ekkor indul a vonat a biciklimmel majd haza. Honnan tudhatom, hogy tényleg akkor indul? Tényleg akkor indul. Honnan ő nem akar utazni a vonaton. Persze. Eleve hülyeség azt mondom, hogy ő, hanem én akarok. Tehát, hogy itt nincsen szó szándékról, nincsen szó öntudatról. Igazából ezek a válaszok, ezek mind algoritmikusan megrajzoltak. Én nagyon-nagyon sok AI-t fejlesztek, nagyon sok érzelmi intelligencia AI-t, és elképesztően jól beszélgetnek vele, sokkal jobban, mint egy ember. Főleg, amikor humanoid robot fejlesztéseket csinálunk, akkor ugye a humanoid robottal még jobb, mert már vissza tudok jelezni az arcokkal, plusz a szemei kamerák, és látom, hogy mit érzel, miközben beszélgetünk. De ő neki fogalma sincs, miről beszél. A következő betűt is algoritmikus valószínűséggel írjuk ki. És hogyha ezt tudatosítjuk, akkor kerül a helyére, hogy ez egy gép. És ezért nem kell félni sem tőle, és ezért kell eszközként rá tekinteni. Tehát meg kell szabadulnunk ettől a mágikus gondolkodástól, hogy valamiféle mindent tudó valami, igen, nagyon impresszív, egy eszköz. És hogyha rájövök, hogy ez egy eszköz, akkor elkezdem a helyére pakolni. Mikor kell, mikor nem kell, mikor segít, mikor nem segít. Tehát azt mondod, hogy ne dimenzionáljuk túl az AI-t, hanem tekintsünk rá úgy, mint akár
egy pohárra, amiből vizet tudunk inni, akár egy kalapács, amivel be tudunk verni egy szöget, csak ez egy nagyon-nagyon komplex kalapács, ami egy svájci bicska a köbön. Szerintem nem az a bajunk vele, hogy komplex. Eddig is komplex gépeket használunk. Mi az igazi bajunk vele? Ezen sokat gondolkodtam én is, meg sose fogom abba hagyni, és mások is sokat gondolkodnak, de biztos, hogy köze van ahhoz, hogy az agyunkat támadja. Tehát, hogy arról van szó, hogy tehát mi mindig is eszközhasználó faj voltunk. Igen. És tökre szeretjük az eszközöket, és jól a helyére is tudjuk pakolni, akár az, hogy egy magasabb épületben ott egy lift. És akkor örülök a liftnek, mert a lift fölvisz. Vannak ilyen kis finom játékszabályok. Hát az elsőre nem illik fölmenni lifttel, odáig menjünk föl, vagy lefelé gyalog szoktak jönni, de melyik emelet az, ahol már úgy ránézünk a kollégára, hogy most miért jöttél lifttel, vagy de hogy ezek a játékszabályok, de kicsit erről van szó, hogy mondjuk meg akarok tudni egy információt, akkor egy borzasztó robusztus rendszer kell, egy AI, ami zabálja az energiát és a pénzt, vagy egy egyszerű kereső, vagy amúgy illene tudnom. Mi a jó, ha a gyerekeket arra tanítom, ha gondolkodnak, vagy arra, hogy megtanuljanak kérdezni valakitől, aki gondolkodik. Tehát az emberi képességek utánzása miatt úgy érezzük, hogy minket támad. Tehát, hogy valahogy nem ilyen egyszerű, hogy most hányadikra kell felmennem. Nem 1 és 0 van, hanem mivel mi emberek, hála Istennek különbözünk. Az emberek tök jó fejek. Az emberek mindenkinek más vágya van, vannak közös alapelképzeléseink, vannak közös rutinjaink, minél hosszabban, minél boldogabban, minél egészségesebben akarunk élni, de máshol húzogatunk meg határvonalakat. És ezért hirtelen az egész olyan zavarosnak tűnik, de nem az. Egyszerűen nem az, hanem egy eszköz, amit a megfelelő módon tudok használni, és belelátunk viselkedésváltozásokat, de ezeket mi csináljuk magunknak? Robotporszívók terjednek otthon. Mégis kevés heves vitát folytatunk arról, hogy hát most megváltozik a viselkedésünk, most lehet, hogy többet fogunk szemetelni és lustákká válunk, mert a robotporszívó, vagy pont, hogy rendezettebb lesz az életkörnyezetünk. Kevés társadalmi vita nyílik arról, hogy bár rengeteg otthoni gépünk van, a ma háziasszonyai többet dolgoznak otthon, mint a középkor háziasszonyai, mert megváltoztak az igények közben, mivel hogy elterjedtek ezek az eszközök. Szóval valahogy úgy érezzük, hogy az értékeinket, a mienségünket, minket nem is, hogy támad, hanem hogy meg kell mérnünk magunkat, és nagyon zavar, hogy bizonyos dolgokban úgy érezzük, hogy veszítünk, ami azért furcsa, mert teljesen természetes, például egy exoskeletont, ugye ez a külső robotváz, aminek segítségével Ripley különféle dokumentumfilmekben alieneket szokott kidobálni az űrhajóból, de hogy az természetes, hogy erősebb leszek tőle. Ettől meg gyorsabb leszek, és mégis azt mondjuk, hogy jó, de valami van, és ezt próbáljuk antropomorfizációval kompenzálni. A lényeg az, hogy szerintem biztos, hogy benne van az, hogy úgy érezzük, hogy eddig nagyon fontosnak tartott emberi értékeket tesz próbára. És ahelyett, hogy a jövő értékein gondolkodnánk, ha rendben van egy ilyen eszközünk, mit akarunk megoldani, nem ezt tesszük. És ez azért furcsa, mert ugyanaz az ember, aki nagyon aggódik az AI miatt, nekem nagyon hosszan tudja sorolni a jövő kihívásait. Hát mondom, hogy de hát a 2 pont összepasszol, nem? Tehát, hogy van egy csomó kihívás, és van egy eszközünk, aminek segítségével több kihívást tudunk megoldani, akkor ez pont jó, nem? Nem, ez is egy újabb kihívás. Helyre kell rakni a dolgot. Dr. Buda László korábbi vendégem mondta azt, hogy szerinte az AI megjelenése az emberiség 4. nagy narcisztikus traumája. Mert hogy ez konkrétan akár identitásválságot is tud okozni nálunk, ugyanis lehet, hogy valaki éveken keresztül tanult egy szakmát, és az AI pedig 10 perc alatt ugyanazt a tudást elő tudja húzni a kalapból egy prompt által. De akár magamra is gondolhatok, én informatikus mérnökként végeztem a Műszaki Egyetemen, 5, sőt 6 évig tanultam ott, hogy meglegyen ez a diplomám, és ma amennyire én látom az AI-t, a mesterséges intelligencia általi lehetőségeket, én biztos nem javasolnám úgy jó szívvel senkinek, hogy tanuljon most informatikusnak. Szóval mit gondolsz erről, hogy identitásban, gondolkodásmódban hogyan fog ez hatni ránk, sőt, hogyan hat már most ránk? Nagyon szeretem, hogy például sokkal tudatosabbak lettünk, és sokkal többet gondolkodunk. Ezt nem azt mondom, hogy a régi idők emberisége tudatlanabb, de nem történt meg például az, hogy itt a vasút, és akkor hogyan fog átalakulni a gazdaságunk, hogyan fogja a kelet legyőzni a nyugatot. Azt érzékeltük, hogy a cowboyvilág egy kicsit eltűnik az unalmas öltönyöskék által, és valahogy az ipari társadalom, később a globalizáció úgy elszürkít, vagy eltipor mindent, ami egyedi és virágzó és kreatív, és most ugyanezt érezzük, hogy most
most minden eltipródik. Az, hogy ez hányadik narcisztikus szembenézésünk, vagy sem, Budalász a kiváló szakember, és nagyon szeretem, tehát nem tudom hányadik, én szerintem mindenben tudunk ilyet találni, ha nagyon akarunk. De valóban ez a tükörhatás, ezt a kezdetek óta, szerintem még az első beszélgetésünkről is beszéltünk erről, hogy valóban van egy ilyen belenézés. És nyilván, hogy az egészet a kontextusában kell nézni, olyan értem, hogy amúgy is egy gyorsan változó világban vagyunk, ahol rengeteg kihívás van, ahol pont azért, mert hosszabban és boldogabban akartunk élni, akik születnek, megmaradnak, mi hosszabban élünk, egymás melletté a sok generáció, sokan lettünk ez átrendszerben, a világ felgyorsult és összetett lett, és ezért azt érezzük, hogy nagyon gyorsan változnak a dolgok, és ebben van még egy dolog, amitől még gyorsabban változnak a dolgok, és való igaz, hogy a legtöbb technológiánél lassabban hat, mert ez a fejekben hat. Hogyha most önvezető autó is mióta terjed. Az elektromos autók, a holnaptól létrejönne egy olyan elektromos autó, ami tényleg zölden működik, mármint a teljes értékláncon, akkor is egy 20 évig lecserélődik. Hogyha most létrejön egy olyan ház, amit csak ledobok így egy porszemet, és kinő belőle egy ház, és teljesen energiamentesen működik, akkor 100 év, amíg lecserélődnek. És az AI változásait meg egyik napról a másikra akarjuk követni, ami azért gyors, mert közben zajlik az életünk, tehát közben holnap suliba kell menni, közben a munkahelyen kell lenni, tehát hogy van egy ilyen figyelemzavarás is. Tény, hogy változnak a képességek. Akkor győzünk, hogyha eszközként tekintünk rá, és mi illetjük be ezt a változásba. Mondok egy példát. A kódírás az végül is egy írástudás. A programozás is egyfajta írástudás megtanulása, hogyha a vissza per P-t beírom, akkor döntbetű lesz, és akkor jó öreg, én sokat programoztam, és akkor most már milyen jól megcsinálja bizonyos dolgokat jól, és azt prognosztizáljuk, hogy egyre jobban. Ez tény. Mi történik? A digitalizáció egyre fontosabbá válik, tehát az, hogy együttműködjünk a digitális térben, igazából ez kell ahhoz, hogy megmentsük a Földet. Mi leszünk az a generációs ökoszisztéma, ami meg fogja menteni a Földet, és a fenntartható fejlődést létrehozza. Ehhez nagyon kell a digitális környezet. Egyrészt van egy bizalmi válság, egyáltalán honnan tudja a hallgató, hogy mi most a humánok vagyunk, és akkor honnan tudja majd, hogy mondjuk az orvos humán-e, akivel a digitális térben beszél, tehát van egy bizalmi válság, biztonsági válság, és egy kódírási válság. A lényeg az, hogy jövő informatikusan, aki a része valószínűleg biztonsági szakember kell. Már most, amiket előír a NIS2, meg a CRA, meg ezek a törvényi előírások, mondjuk azt mondják, hogy 500 000 biztonságtechnikus kéne, informatikai biztonsági szakember az EU-ban 5000-et képzünk évente. Azt mondjuk egyik oldalról, hogy a fiatal informatikusokat már senki nem akarja fölvenni, mert tehát ezt írja a kód. Fel, igen. Hát persze, de viszont biztonsági szakemberünkből meg végtelen hiány van, és adatudás nincs meg az idősebb generációkban sem, mert nem volt még. Persze, menjen, tehát tanuljon biztonságot, mert az a fontos az, hogy majd amikor az orvos távolról műt, akkor ott ne legyen hiba. Távolról műt, ezt hogy érted, ezt fejtsd ki bővebben? Hát van ez a technológia, egy jó ideje egyébként, még a 80-as években is voltak ilyen kísérletek, de az, hogy akár valós idejű kapcsolaton keresztül tudjak műteni úgy, hogy az én robotomon keresztül mozgatom a kezemet, és ott egy robot leköveti ezt a mozgást, ez abszolút lehetséges. Nem elterjedt, egyrészt meg 2 robot kell hozzá, és jobban fel tudjuk használni aktuálisan a robotot. Sokkal elterjedtebb az, hogy mondjuk a fáradt munkaerőben segítsen. Tehát, hogy mondjuk éppen vizsgálok valakit, és mondjuk akár épp a testében megyek a műszerrel, azt azért egy mostani vizsgálórobot már tudja, hogy hogyha rossz helyre tolom, akkor megáll, az, hogy jobb képbiztonságot ad, az, hogy felhívja a figyelmemet, hogy figyelj, mintha ott lenne valami. Azt elértük, hogy egy specialista orvos 6-7 év alatt készített föl, most meg 1-1,5 év alatt fel tudod készíteni, az tény, hogy az eszköznek kiszolgáltatott orvos lesz, tehát nem lesz meg az élettapasztalat, de azt az eszközt jól használja. Mindig azt kell megnézni, hogy mi a valóságnak a kihívása. Azért nem tudsz már informatikus lenni, hogy az informatikáért. De azt, hogy milyen problémát oldasz, meg a biztonság az egyik, az egészségügy a másik. Azért szöveget írni, hogyha sok szöveget írok, okosnak tűnnek, ezt valóban elvették egymástól az emberek a mesterséges intelligencia segítségével. De hogy mit írsz, a megfelelő módon írod-e, hogy kontaktálni akarok egy másik emberrel, egyszerűen kíváncsi vagyok a gondolataira, ez ugyanúgy megmarad. Mert azért továbbra is egy gépről beszélünk,
bármilyen összetett is, és ez eddig nem zavart minket, hogy összetett. Most azért zavar, mert úgy érezzük, hogy más emberek minket kevesebbnek néznek emiatt. Tehát egy versenyhelyzetet terem. Egy baráti csoportban már eddig is probléma volt, hogy a közösségi média el tudja vinni a fókuszt, ülünk a kocsmában, akkor mindenki nézegeti a telefonját, elképesztően idegesítő. Vannak kemény szabályok, vannak egymásra üvöltözések, kivéve ha én nézem, mert tudom, hogy én fontosat nézek, de ő biztos nem, szóval ez egy ilyen igazából egyszerűen egy ergonómiai dolog, hogy én azt látom, hogy ő nem rám néz, én meg a világot látom. De hogy ez nem annyira komplex, mint amivel mi felruházzuk, és azért ruházzuk fel, mert valóban az elmúlt évszázadok értékeit fölmutatja. És ezt eddig sem tudtuk könnyen megállapítani, hogy mi az igazság. Mondok egy példát, hogy valóban mennyire okos. Olyan szavakat használ, amiket nem értek. Lehet, hogy ő sem érti, csak volt egy kis speech, hát mindig láttunk csalókat. Valaki nagyon okos, de téved. Ilyet is láttunk már. Valaki nagyon okos, de nincs érzelmi intelligencia, tehát nem tudja jól elmondani. Van egy csomó ember, aki nagyon okos, de nem jó tanár. Van, aki nagyon jó orvos, de nem jó páciensek közelébe engedni. Ezeket az embereknél megtanultuk, de valahogy azt gondoljuk, hogy az AI ezek közül mindegyiknek megfelel. Megfelelhet, de az piszkosul drága. És egy utolsó, és lezárom ezt a speechet, mert túl hosszan mondom, csak annyira jó a téma. Mi most beszélgetünk, ez energiát éget. 1,2 kWh, hogyha mi néhány órán át beszélgetünk. Ezeket még a Matrix című filmből is tanulhattuk. Ha ugyanezt a beszélgetés humanoid robottal folytatod le, csak úgy, akkor az ilyen 7-8 kWh. Hogyha egy faluban vízgazdálkodásra van szükségem, és egy jó vízmérnökre, és megkérdezem az AI-tól, akkor meg tudom menteni a földet. Ha csak locsifecsítve beszélgetek az AI-okkal, felgyújtom a bolygót. Tehát az okos használat az egy nagyon fontos dolog. És ez a hatékonytalanságnak a vége, hogy ez a jó benne, hogy végre legyen időnk egymásra. Fú, nagyon sok gondolat jut eszembe. Kanyarogtam, ne haragudj. Minden rendben. Az első, és mondtad, hogy mit tud az AI és mit nem. Ugye nem régi hír volt, áprilisban jött ki, hogy Stockholmban egy Mona nevű AI ügynök kávézót nyitott, és munkatársakat vett föl, interjúztatott, készletet berendel, munkarendet talál ki nekik, és nyilván nem tökéletes, tehát így, mert berendelt egy rakás tojást, úgyhogy nem tudták volna megsütni, de hogy ilyen szinten akár már menedzsment feladatokat is rábíznak egy-egy AI-ra. És akkor itt jön be az, hogy oké, tanulhatok informatikát, de akkor találjam meg, hogy a jelenben és a közeljövőben mi az a probléma, amit egy informatikus meg tud oldani. Itt például mondtad a biztonsági kérdéseket, ami abszolút valid, és most gyorsan jelzem mindenkinek, hogy mi húsvér emberek vagyunk még. Biztos elhiszik. Kezet is fogtunk az elején, és nem volt műkezet. Ha AI lennék, én is ezt mondanám. Oké, akkor ez most lehet, hogy késként felvágjam az erejévet, és akkor egy kis Nem, sokkal egyszerűbb. Pont abból, ahogy beszélgetünk. Gépeken sokkal hatékonyabbak lennénk, és látszik azt, hogy élvezzük a beszélgetést, szétcsúsznánk. Ez kicsit olyan, hogy most már ezeket a kapcsákat, ezeket a biztonsági ellenőrzéseket már rég nem azért vannak, hogy megfejted-e a kódot. Hát látszik abból, hogy humán vagy, hogy milyen lassú vagy. Igen, jó, igaz. Szóval az a kérdésem, hogy most hallgatja ezt a beszélgetést, ugyanúgy, ahogy elmondtad, hogy oké, informatikus vagy mégis informatikusnak tanulsz, de milyen problémát fogsz majd tudni megoldani, akkor bármilyen szakmát is űz az, aki hallgat minket, hogy ő azt a kérdést tegye föl, hogy oké, de az AI hogyan fogja átalakítani a munkakörömet, vagy én milyen problémát kell majd, hogy megoldjak az AI által körülvett környezetben? Tehát mi a jó fókuszkérdés? Én nagyon hiszek a kérdések erejében. Tehát mi a jó fókuszkérdés a hallgatóinknak, ami által ők sokkal jobban fel tudnak készülni az AI által kóprodukciós világra. Ez ilyen furán hangzik, de érted, mire gondolok? Abszolút, és hát ez egy tényleg erről van szó, hogy egy együttműködésről. Arról van szó, hogy miután megértettük és elfogadtuk, hogy ez egy jó gép. A következő, amit jó, ha megértünk és elfogadunk, hogy az a technológia, ami mindenkinek megvan, annak az értéke nulla. És az emberi képességeket emeli éppen föl.
Tehát mindenki ugyanazt a chatbotot használhatja, jó lesznek itt anyagi különbségek, tehát hogy azért ez van, akinek magasabb lesz az előfizetése hozzá, vagy? Hát persze, ezek azért meg a bevezető árak, tehát hogy ez a technológia nagyon sokba kerül, egy ingyenes felhasználó 10-20 ezer forintba kerül csak a ChatGPT-nek, ezt most lenyeli, mert kicsit segít ezt a fejlesztésben, de ez nem lesz így. Nem az lesz a kérdés, hogy egy ingyenes AI megy a munkádra, hanem az, hogy egy havi 300 ezer forintos AI vagy a te munkád, és akkor mellé teszed, hogy mit. De a jó kérdések valóban nagyon fontosak, mert azokra lehet jó választ adni. Az első nagyon jó kérdés, amire nincs jó válasz, de mindig kell gondolkodni rajta, hogy te mit szeretnél. De ez van. Az, akinek nincs jövőképe, egyik kikötő sem jó annak a hajónak, ami nem tudja, hogy hol akar kikötni, ugye talán Seneca mondta, vagy írta, de hogy mit szeretek a munkámban, hol szeretnék dolgozni, mi az, ami leginkább feltölt. Mindannyi munkájában van olyan, amit nem annyira szeretünk, de van olyan is, ha nem annyira szeretjük, de jól jön most egy kicsit a rutina, meg néha ez, de hogy tényleg én hogy képzelem el a jövőben. Ez egy olyan, ami mindig úgy fut. Ez egy ilyen processz, ami nem feszültséggel kell eltöltsön minket. Következő jó kérdés az az, hogy milyen túra van szükségem a munka során, milyen eszközre. Nagyon széles eszköztárunk van, ilyen eszköztár, akár egy tablet, amire jegyzetelek, vagy egy papírlap, és a mesterséges intelligencia. Tehát amikor dolgozom, hol jött volna jó segítség? Hol lett volna az, hogy én magam? Tehát most az egyénből indulunk ki. Következő, hogy képességpótlásra vagy képességfokozásra van szükségem. Ez egy konkrétabb kérdés, és nagyon nehéz kérdés, de ez az egyik legfontosabb a mesterséges intelligenciánál. Amikor használom, képességpótlásra vagy képességfokozásra használom. Mit jelent ez? Nem értek hozzá, de szükségem van egy tudásra. Nem értek az öntöző rendszerekhez, gyorsan profi akarok lenni benne. Mert meg akarom csinálni a kertemet. Tudnom kell, hogy nem értek hozzá. Egy kínai emberrel akarok gyorsan üzletelni, nem tudok kínaiul, online fogunk beszélni, bekapcsolom a fordítót. Nem tudok kínaiul. Amikor képességpótlást használok, az egy nagyon-nagyon jó dolog, mert iszonyúan felemelő érzés, hogy eddig nem tudtam valamit, most nagyon gyorsan tudom, de tudnunk kell azt, hogy pótlás használok. Hogyha mindig erre támaszkodok, hosszú távon én magam termékké válok. Azért, mint a GPS-t használjuk folyton az autóba, és csak arra hagyatkozunk, akkor lehet, hogy egyáltalán nem ismerjük meg a várost, és legalábbis minimálisan. Így van. És elkezdünk kiszolgáltatottak lenni. Ez nem csak azért rossz, hogy ha egyszer elromlik a GPS, akkor csak úgy nézek, hanem azért rossz, mert távolodunk a valóságtól, tehát amikor már nem azt érzékeled, hogy most egy gazdag környéken megyek át, vagy fák vannak, hanem én a pötty vagyok, azt se tudom, melyik országban vagyok, akkor egy picit elvesztem a konnekciómat, és erről fogok beszélni a harmadik kérdés. Tehát a képességpótlás tök jó, hogy van, erre való, csak mindig tudnom kell, hogy akkor kiszolgáltatott vagyok, és ha ez pontos ez a skill, akkor el kell kezdenem magamban fejleszteni. Ha képességfokozásról van szó, akkor nagyon fontos kérdés az, hogy miért fokozom a képességemet. Újságíró vagyok. Eddig ilyen tempóval írtam cikkeket. Most 3-szor annyi cikket tudok írni ugyanannyi idő alatt. Miért teszem ezt? Ha nincs erre jó válaszom, akkor nem fog jól járni. Tehát, hogyha csak azért már lehet, akkor egyáltalán nem biztos, hogy több pénzt keresek. Tehát lehet, hogy pont, hogy inflálom a saját értékem. 2, többet dolgozok, hamarabb kiégek. Azt gondolom, hogy de jó, az AI segít, de mivel hogy többet dolgozok vele, viszont feszítettebb tempóba, még hamarabb kiábrándulok, vagy akár a saját képességeimet erodálom, tehát, hogy egyre kevésbé én magam írok. De ha azt mondom, hogy azért írok gyorsabban, mert így van heti egy szabad napom, amikor viszont virágokat öntözök, a gyerekemmel beszélek, terepen sétálok, mert újságíró vagyok, és olyan témákat gyűjtök, amiket csak terepen láthatok meg, akkor deal. Tehát első, hogy én mit szeretném. 2, hogy képességpótlás vagy képességfokozás. A 3 pedig a konnekció. Az AI önmagában semmi. Egy tool, egy eszköz. Mivel kapcsolom össze? És itt jön a válasz arra is, hogy változnak meg a munkakörök. Valamivel összekapcsolódnak a dolgok. És igazából azt teszi lehetővé, hogy minél több mindennel összekapcsolódj. Például informatikus vagy, de nem azért vagy informatikus, hogy önmagáért az informatikáért. Miért? Megoldjál valamiket. Ha az egészségüggyel akarsz megoldani dolgokat, eddig nem volt könnyű, egészségügyi szakemberekkel kellett hosszan beszélgetni, hogy megértsük egymást. Most már egy egészségügyi szoftvert segítő AI-jal programozok, ami nem is csak az, hogy a szabályozás mondja, hanem az apróságokat. Figyelj,
nem fog jó ez a humanoid robotnak, ne ilyen lábakat csináljunk, mert a kórházakban nagyon csattog a padló, és az emberek azt fogják érzékelni, hogy ez inkább terror, ahogy végigmegy, ahelyett egy apróság, ami nem jut eszedbe, ha az irodádban ülsz. A mesterséges intelligenciának az a jó használata, amikor egy hálózatba teszed bele. Tehát minél inkább te és a mesterséges intelligencia, vagy annál nehezebb az egészet kezelni, akkor önmagaddal, a saját démonoddal ködesz, stb. Ha azt mondod, hogy vagyok én, van az AI, van egy másik ember, akinek megoldom a dolgát, van a természet, amire figyelnem kell, akkor abban a pillanatban egy hálózatban nagyon a helyére tud kerülni. Tehát a következő és egyben az utolsó, hogy milyen hálózatban használom ezt, mi az igazi funkciója. Ha meg tudjuk mondani, hogy miért használjuk, akkor igazából nagyon sok jó válasz születik. Tehát igazából az energiapocsékolásra adott válasz, vagy akár az árazási problémád is, akkor tudni fogod, mennyit ér. Hogyha csak úgy a jogról beszélgetek vele, a második legnépszerűbb téma a mesterséges intelligenciánál, hogy mondd el, hogy és én mit írjak az ügyvédemnek, hogy még hosszabban válaszoljon. Ha csak úgy általában beszélgetek vele, kicsit parttalan tud lenni. Ha tudom, hogy mit akarok megoldani, vagy mire vagyok kíváncsi, és mondjuk be van árazva a drágára, tehát eddig értettük. Tudtam azt, hogy ha a világ legjobb ügyvédjéhez megyek el, akkor fél óra nagyon sokba fog kerülni, de abban biztos fél órát megmondja nekem a tutit, és a fejemben lemértem, hogy ha ő, 500 000-ért megmondja a tutit, és én 3 milliót buknék, megéri elmenni. Az AI-nál azért nincs nekem mérésünk, mert mi nem raktuk a helyére. Nem azt mondjuk, hogy figyelj, ha fél órát használom, igaz, hogy 300 000 forint, de 600 000-et keresek, akkor megéri-e vagy sem. Szóval, hogy a kérdések igazából nagyon egyszerűek, és pont ezért nagyon nehezen megválaszolhatóak, mert őszintesség kell hozzá, és ez nagyon nehéz valóban őszintének lenni. Mik azok az emberi skillek, képességek, amiket te például személy szerint nem szívesen pótolnál az AI-jal? Sőt, tudjuk, hogy miket nem fog pótolni sosem, csak utánozni maximum. Egyik a konnekció. Ember-emberi kapcsolódás. Így van. Persze, meg lehet csinálni, hogy két AI beszélgessen. Most is az internetes tartalmak harmadát gépek írják, és 40%-át csak gépek olvassák. Tökre el vannak. Megírják, elolvassák, beszélem, és akkor mi van? Zavar? Nem zavar. Égeti az erőforrásokat, de meg lehet csinálni. Van olyan, mondjuk úgy közösségi oldal, ahol több ezer AI beszélget egymással. Végtelen mennyiségű szöveg születik, és úgy el lehet úgy ülni fölötte, hogy most mi van. Most akkor öntudatra ébredés van, valamiféle új intelligencia született, vagy kiadtuk a feladatot, hogy termeljenek szöveget, és én magam, mint humán ránézek, és így hát ez pont azt mondja, amit eddig, hát persze, hogy pont azt mondja. Mi látunk bele dolgokat. A konnekció igen ez, hogy valóban érdekeljen, hogy mi van vele. Hogy meg tudom csinálni, hogy mintha figyelnék. Meg tudom csinálni majd egy humanoid robottal, hogy átöleljen. De igazából az életben a fontos dolgok hatékonytalanok. Ezeket nem tudjuk jól mérni. Tehát az állatszeretet teljesen hatékonytalan. Tehát minden ellene szól, csak a bajod van vele, de hát mégis mi történik? Hát nem áll. Egy másik ember szeretete, és igazából egy nagy kiszolgáltatottság, átadod magad neki, sokkal biztonságosabb nem kitárulkozni. De hát ezek az élet lényege. Ezt nem fogja maximum utánozni. A másik pedig, tehát ugye mondjuk így, hogy akkor öntudat, meg célok, meg konnekció. A másik pedig a természettel való kapcsolódás. Azért mi az elmúlt 100 évben sokkal jobban közeledett az emberi gondolkodás a gépekéhez, mint a gépeké hozzánk. Nagyon hatékonyak lettünk, mert egy olyan világban ez a sikeres, és ez jól is van így. Eltávolodtunk a természettől. Ez nem jó, de ez volt egy, hogy mondjam, idézőjelben a feladat, tehát hogy minél biztonságosabb legyen, hosszabban éljünk. Most végre kapunk időt, hogy visszakonnektáljunk. Tehát, hogy ez a lényeg. Hogy várhatnám el egy emberiségtől, hogy azon gondolkodja, hogyan menthetnénk meg a Földet, hanem konnektál a fákkal, mondjuk, vagy más élőlényekkel. Igazából a fenntartható fejlődésnek az lenne a legjobb módja, most hirtelen 600 évig élnénk. Az nagyon megváltoztatná a gondolkodást, mert akkor hirtelen nagyon máshogy állsz a környezethez, ha tudod, hogy 600 év múlva is itt leszel. Nagyon jól látszik, hogy milyen problémát jelent az, hogy a döntéshozók közül nagyon sok már nagyon idős, és hogy várjam el, hogy ő azon filózzon, hogy 20 év múlva mi lesz a Föld, de hát ő azon filózik, hogy a következő 3 évben mi lesz, mert neki ez az izgalmas. Visszatérve, időhorizon.
hosszú távú célok, az élmények, az örömök, ezeket mindig csak utánozni fogja tudni. Ne menjünk most el az öntudatra ébredés misztikus részéhez, szívesen beszélek róla, nem azért mondom, de hogy magyarul kíváncsiság, érdeklődés, ügyek megtalálása, ezek a mi dolgaink, se sose tudja elvenni, mert nem is ez a funkciója. És aki magyarul, aki kíváncsi, aki érdeklődik más dolgok iránt, annak mindig még több munkája is lesz, mint eddig. Azt látjuk, hogy a jó forgatókönyvek szerint igazából a következő 20 évben az emberiségnek az a vagyona, ami eddig a 250-szeresére nőtt, az 500-szorosára fog. Tehát mi megoldjuk ezt az energia problémát, ami előttünk áll, akkor igazából egy iszonyú nagy szintugrás előtt állunk, ahol azok lesznek a győztesek, akik eddig is voltak, akik foglalkoztak másokkal. Ezzel ott mit értesz? Mert ez nagyon érdekesen Hát hangzik. így, hogy szeret valakit, vagy hogy érdekli közösség ügye, vagy szereti a munkáját, vagy van, ami nyomot akar hagyni maga után, de ez lehet az, hogy annó akár a magyar paraszti kultúrában is ki tudsz ácsolni egy széket, hogy leüljek valamire, de eltölthetem az időt, hogy belefaragok egy tulipánt, amit láttam egy főúr asztalánál, vagy csinálok egy széket a kedves kis feleségemnek, és 300 év múlva meg érdekes módon ezt fogom nézni, mert látom, hogy ebben van egy történet. Ezek a történetek azok, amiket persze tudunk automatizálni, vagy rögzíteni, de ez nem gépi történet. Azt mondod, hogy érdemes egy hálózatban gondolkodni, amelyben szerepelnek AI eszközök, nyilván szerepelnek más emberek, akikkel kapcsolódunk, és persze ott a problémák, amiket megoldunk ezáltal a hálózat által. De hogy akárhogy nézzük, azért azt sejtem, hogy egyre inkább nő azon AI eszközök, ügynökök, robotok száma, akik egyszerűen munkát fognak levenni rólunk, tehát terheket fognak levenni rólunk, és ha most csak így overall nézzük, tehát globálisan nézzük, egyszerűen csökken az a munkamennyiség, amit emberek végeznének el, és egy részét egyszerűen robotok, AI eszközök fogják elvégezni. Tehát hogyan fog itt megvalósulni az, hogy az emberek továbbra is dolgoznak, hasznosnak érzik a munkájukat, segítenek másokat, és tudom, ez egy nagyon hosszú távú sztori, tehát ez nem 2-3 év, de mondjuk 10-20 éves távlatba. Ez hogy tud megvalósulni szerinted? Itt ugye a kérdésed több dolgot is érint. Egyrészt az emberi értékek, vagy az öncéltalálás, ami mégis az ipari társadalomban valóban a munka az egyik identitás kifejező. Tehát jól dolgozom, a társadalomnak hasznos tagja vagyok, és azért az elmúlt évtizedekben foglalkoztunk azzal is sokat, hogy mi az érték. Tehát, hogy amikor azt mondom, hogy nézd, én túl vagyok hajszolva, túl sokat dolgozom, igazából akkor pozitív elismerést várok el a társadalomtól, hogy tiszteljenek, hogy Árpád feláldozza magát végső soron valamilyen módon a társadalomért, és ő ezért hős, míg az új irány azt mondja, hogy figyú, nem sokat kell dolgozni, hanem okosan, vagy nekem nem jó az, hogy te tönkremész, mert az életminőséget csökken, ne adj Isten a saját környezeted életminőségét is tönkreteszed emiatt, és plagelláns üzemmódban rohangászol fel le. Nyilván nincs erre egyszerű válasz. A üzletileg nézve az apály-dagály hatás azért egyértelmű, tehát azok a munkakörök, amiből sok lesz, fölértékelődnek más munkakörök, tehát hogyha szellemi munkakörök visszaszorulnak, akkor az asztalos vagy a masszőr előkerül. Hogyha masszőrből van sok, akkor megint a jogászok kerülnek előtérbe, tehát olyan nincsen, hogy társadalom mindig két dolgot értékel, egyrészt az exkluzivitás, másrészt azt, aki megoldja a problémáidat. Az, hogy most 20 év múlva lehet, hogy egy olyan ember, aki elképesztően gyorsan tud egy virágzó kiskertet csinálni egy kiszáradt földből is, vagy életben tartani egy udvart, az lesz egy skill. És a telefonján AI-ok fognak futni, és lehet, hogy robotfűnyírója lesz, de amúgy meg egyszerűen az van, hogy ő abban is hisz, hogy nem tudom, dalolni kell a növényeknek, és nem tudjuk, melyik működik ezek közül, de valamiért ő ezt tudja szállítani, akkor nyilván az lesz egy nagyon sikeres forma. Nagyon sokszor volt az, hogy amit adottnak tekintettünk, azzal, hogy ritkaságá válik, hirtelen az üzleti értéke is megnő. Most a természeti környezet ilyen. Tehát mindig úgy voltunk vele, hogy hát a fű az nő. Most idén Magyarországon is szembesülni fogunk azzal, hogy ez nem is olyan evidens, mert egy elég nagy asszály elé nézünk, és akkor megnő azoknak az embereknek az értéke, akik valahogy tudják, hogy a fű mégis hogy maradjon meg. Saját identitás szempontból, vagy tehát ilyen anyagi szempontból azért ne feledkezzünk el, hogy itt globális folyamatokról beszélünk. Ugyanaz a technológia, amiről mi most úgy beszélgetünk kicsit, hogy egy ilyen veszteségérzettel, tehát hogy én jó voltam valamiben, és most megjelent egy csaló. Egy nagyon profi csaló, és engem valahogy becsapnak. Valamit elvesznek tőlem.
Ugyanez a fejlődő országban meg a lehetőségek világa. Hát eddig is az UNESCO-ban, amikor dolgoztunk, és akkor nem tudom, a Wikipédia volt a tananyag, és a tanár ugyanott tartott, mint a diákjai, csak felolvasta a Wikipédiát, most meg azt mondom neki, hogy figyelj, teljesen tudsz a világ összes nyelvén, tud programozni, van banki accountod, és nekem amúgy szükségem van programozókra. Tehát, hogy nem, ezért nagyon nehéz megítélni, hogy most pontosan hány munkahelyet hoz létre. A saját életünkben valóban én jövőkutatóként nagyon sok cégnél szembesülök azzal, hogy az információ ott van, de azért nem vesznek tudomásul, mert kényelmetlen. Mert rossz érzés ezzel szembenézni. Szeretjük félretenni. Nem is hallgatni. Hát például azt mondjuk látod, hogy vízkorlátozás lesz, vagy mondjuk a víz egyre nagyobb érték lesz, de mégsem alakítod át a cégedet egy okosabb öntözési rendszerre. Vagy látod azt, tehát a csapból is úgymond az folyik, hogy már a víznél maradjak, hogy idősödik a társadalom, de te mégis azt mondod, hogy miért nincs fiatal munkavállaló, de ahelyett, hogy azt mondanád, hogy de hát nem lenne sokkal jobb az idősebb munkavállalóimnak olyan eszközöket adni, amikkel ők hosszabban tudnak dolgozni, de nem úgy, hogy kizsigerelem őket, hanem ha már nehezen emel, adok egy exoskeleton, ha már kevésbé ír jól, már nehezen gépel, akkor adok neki egy AI tolbamondó eszközt, ha már nem tud olyan jól vezetni, akkor az önvezető autót odaadom neki, hogy azzal mégis tudjon menni, tehát hogy igazából ezek erre szolgálnak. Ezek kialakulnak. Ezeket nem szabályozás útján lehet megcsinálni. A konnekció azért is érdekes, mert minél inkább csak kettesben vívjuk ezeket a csatákat, annál inkább egyébként megjelennek ezek a megerősítési spirálok, visszajelzési spirálok, pánikok. A félelem mindig akkor múlik el, amikor rájössz, hogy egy konnekció, egy közösség része vagy. Másnak is ez a problémája. Vagy rájössz arra, hogy az embereknek többféle képességük van, és lehető lusta, de szeretetteli. Rájössz arra, hogy vannak ügyek, amiknek nem úgy van megoldása, hogy 1 és 0. Kiszámoltam a matek házi feladatot, leadtam, kaptam egy 5-öst, hanem egy kertet egész évben ápolnod kell. Mikor rájössz arra, hogy igazából a türelem és a figyelem az sokkal fontosabb, mint az azonnali task letudás. A lényeg az, hogy ha hálózatokba kerülünk, nem csak a félelem múlik el, hanem az ügyeket is megtaláljuk, amiket majd jól be tudunk árazni, mert a hálózat fog fizetni érte. Nem az a lényeg, hogy fogják hívni a jövő munkahelyét. Az biztos, hogy a jövő munkahelyében a mi saját emberi képességeinket fogjuk megtalálni, hogy mit tudunk jól használni. Az AI 2 dolgot ad nekünk ajándékba. Az egyik az, sokkal könnyebben tudunk a hálózat más tagjaival kommunikálni és tudást szerezni. A másik, hogy az emberi értékeket emeli föl, és igazából erről álmodoztunk. Arról beszéltünk, a gyári munka 8 órát, 10 órát dolgozunk. Szellemi munkakörök is azért sokkal inkább kezdtek a gyári munkára hasonlítani, ahol a monotónia tűrés utalmaztuk. Végre átadhatjuk. Élvezzük ki. Sokkal több öröm van ebben, mint félelem. Ezt jó hallgatni így tőled. Ugyanakkor szerintem ez egy óriási váltás kell, hogy legyen nagyon sok embernél, mert ugye alapvetően nagyon sokan félnek a változástól, félnek az újdonságtól, a meglévőt akarják biztonságba tudni, és ez automatikusan félelmet szül. Tehát addig, amíg ez így félelemből áttransformálódik optimizmussá, reményé, az évek lesznek, akár évtizedek is, nem beszélve a különböző társadalmi rétegekről. Abszolút így van, és ezt nem is lehet úgy, hogy ne félj, meg most az Árpád megmondta, és akkor valaki így hátradől, és akkor van egy ilyen koan élmény, hogy bár ilyen pillanatok sem elképzelhetetlenek. Az a jó bennünk, hogy emberek vagyunk, hogy cselekedni szeretünk. Tehát, hogy a félelemmel nem csak az a gond, hogy lerövidíti az életünket, mert biológiai alapon lerövidíti, hanem az, hogy megbénít. Elkezdesz nem cselekedni, ugye az a probléma, hogy az élet lényege a változás, és ezt megszoktuk. Az élet azért élet, mert mindig változunk, a bőrünk mennyire lecserélődik, meg egyáltalán, ahogy megyünk, ide költözünk, oda költözünk, új kihívásokat. Igazából nem akarunk mi statikusan élni. De amikor elkezdesz félni, és ahogy mondtad az előbb, elkezdem védeni, ami van. Ebbe a csatában nem tudsz nyerni, mert mindig szűkül a kör, mert nem tudod. Az én fülvemet ne tapossák le a gyerekek, sőt, egy nagy kerítést is építek, hogy oda már ne is menjen ember, és a végén nagyon boldogan ülök egy 1 négyzetméteres, 6 méter magas kerítés mögött a kis fülemmel, és rájövök, hogy most miért is csináltam. Nem. A lényeg az, hogy ahogy most beszélgettünk, mindenki tegyen föl kérdéseket magának. És elkezdesz cselekedni, kipróbálod. Hallgatod azt, hogy mire képes az AI, és félsz tőle.
És akkor megtörténik az, hogy kipróbálod, és rájössz arra, hogy hú, ezt tényleg jól csinálja. Ó, itt hibázott, jó, ezentúl erre fogom használni, jó, hát erre nem. Vagy azért nem, mert nem akarok beszélni róla, vagy azért, mert drága, vagy bármi. Hogyha kíváncsiak vagyunk, az egyébként a jövőnek a legnagyobb versenyképességi értéke. Például nincs a gépnek, a gép abszolút nem kíváncsi. Nagyon könnyen le tudom programozni, hogy kíváncsinak tűnjön, de abszolút nem az. Mi egyszerre tudunk kettős érzéseket átélni. Egyszerre tudom, hogy nem tudom, hát én mindig a jó öreg sajtorta példát hozom, a testalkatomon is látszik, hogy nagyon szeretem a sajttortát, de haragszom is rá, mert tudom, hogy Kolúrjadics. Ránézek, egyszerre két dolgot érzek, a gép erre nem képes. Egyszerre tudok unni valakit, de jó vele lenni. Tehát, hogy viszont ezeket minél jobban átéljük, átformáljuk cselekedetté, kíváncsiak vagyunk, kipróbálunk, több mindent csinálunk, amit nem ununk, több mindent csinálunk, ami érdekel. Én azt látom, hogy ezek a félelmek első körben mindig el szoktak akkor múlni, amikor valaki elkezdi használni, és rájön az értékeire. Mert a félelem az egy olyan, ami hát a horrorszerzők is erre mennek rá, mi magunk kezdjük el növelni őket. Ugye a klasszikus a Lovecraft, mint ősi horrorszerző, igazából nem is írt semmi félelmeteset, csak ránk bízta, hogy mi képzeljük el a félelmetest, és erre nagyon erős volt. Amikor azt mondod, hogy mesterséges intelligencia, AI, akkor mennyiben érted már ez alatt az általános mesterséges intelligenciát is? Ugye most még nem tartunk ott 2026 tavaszán, de nézzük már meg azt, hogy ez pontosan mit jelent, illetve a te számításaid szerint ez mikor következhet be, és mit fog ez jelenteni a mostani AI modellekhez képest? Igen, azért ezen a területen is, mint sok más fontos területen azért van egy ilyen nagyon kemény fogalmi zűrzavar, és annak is a megítélése, hogy mi mit jelent. Tehát, hogyha most csak az öntudatról beszélünk, amivel nem rendelkezik az AI, de egy jó programozással azt mondom, hogy ott van egy eszköz, ami, hogyha le akarom törölni, akkor átmenti magát. Mielőtt hazamegyek, fölkapcsolja a lámpát és befűt, amikor elmegyek, lekapcsolja, ha jön egy betörő, akkor árammal sokkolja, akkor már elkezdek belelátni személyiséget, sem pedig ezek csak kócsorok. Most ugye a naptáram szól, hogy indulj el ide és ide, mert a forgalom ilyen. Egy kicsivel nagyobb mozgásteret adok neki, és azt mondom, hogy figyelj, folyamatosan szkenneld a naptáramat, a levelezésemet és az internetet, tehát egy AI ügynökként adok egy feladatot neki, hogy keres, sőt, műveleteket is hajts végre, hogy gyűjts adatokat csak úgy. Borzasztó energiaigényes, de lesz egy olyan élményem, hogy egyszer csak rám ír, hogy látom át csütörtökön UNESCO konferencián leszel, egy Alina nevű hölgy fog előtted előadni, az ő kedvenc témája ez és ez, viszont láttam az ő közösségi médiáján, hogy megszületett a kisgyereke, hogyha kezd úgy az előadásodat, hogy utalj rá, hogy kedves Alina, gratulálok a gyerekhez, és az előadásodban mindenképpen sződ bele azt, hogy, mert emiatt sokkal okosabbnak fogsz tűnni. És azt mondom, hogy fú, mennyire okos lett már a mesterséges, semmivel nem lett okosabb, csak több adatot használ. Az, hogy mi a különbség a különféle mesterséges intelligencia szintek között, szűk, tág, általános mesterséges intelligencia, szupermesterséges intelligencia, itt a fogalmi zavarokat javarészt az okozza, hogy most az adathasználata okosabb, vagy a processzor mérete, vagy egyáltalán a megközelítése. Alapvetően azt szoktuk nézni, hogy mekkora az önállósága, nem csak megmondja, hol nyaraljak Horvátországban, de meg is veszi a jegyeket, sőt, fel is tölti az autómat, sőt, bevásárolja a szendvicseimet, hogy reggel már pont lerakják azokat a szendvicseket, amiket én szeretnék venni. Ezek mind már AI ügynöki feladatok, ahol kiadtam neki, hogy valamit helyettem végezzen el. Kontrollvesztés cserébe nagy úrnak érzem magam és királynak, meg azt érzem, hogy a munkám jobb. Ez egy csúszka mindig. Eddig részfeladatokat tud megoldani, tehát azt mondom, hogy fordítsd le. Szólj, mikor kell induljak a konferenciára, minél nagyobb mozgásteret adok neki, és ezt minél jobban látja el, annál inkább általános mesterséges intelligencia, tehát már nem csak itt beül helyettem veled beszélgetni, hanem megtervezi a napját, és beosztja. Az általános mesterséges intelligencia alapvetően az, amikor már a teljes, mondjuk úgy, hogy munkaköröket, vagy folyamatokat, vagy egy emberi tudáskapacitást le tudunk fedni vele, és akkor itt még vannak nekünk más fogalmaink is.
Azt akarom csak mondani, hogy jóval előbb fogunk általános mesterséges intelligenciát érzékelni, mint hogy valójában lenne, és nem biztos, hogy az lesz a nagy pillanat, amikor tényleg lesz valahol egy olyan, amire azt mondom, hogy már a műveletek 90%-át maga biztosan csinálja. Ugye az sem mindegy, hogy mennyire hagyom, hogy öntanuló legyen valójában, és ezeket a tanulási folyamatokat ő be is vezesse élesben magában. Tehát ugye a szupermesterséges intelligencia fejlődésnek pont ez a félelem, hogy írja a kódot, már jobban ír kódot, mint én, kijavítja, amit javasoltam, vissza is vezeti, attól még jobb lesz a kód, és akkor olyan gyorsá válik a változás, hogy én ezt már nem fogom tudni megérteni sem, és akkor valahogy, mivel emberek vagyunk, és a dzsungelben a tigris keresünk, elkezdjük elkezdeni azt, hogy hát annyira felokosodik, hogy rájön, hogy itt mi vagyunk a feleslegesek, és biztos, hogy azt akarom csak mondani, hogy nem ezek a fogalmak határozzák meg a jövőt. Nem is egységesek, másrészt nem így jelenik meg az életünkben. A jövőt az adatok határozzák meg, az energia határozza meg azt, hogy mi mennyire vagyunk képesek megérteni azt, hogy lehetőségünk van nekünk formálni a jövőt, és nekünk a helyére rakni ezt az eszközt, és nem azt mondani, hogy majd az eszköz megmondja, hogy nekünk milyen mozgásterünk lehet ebben a szép új világban. Az elmúlt években mi volt az a mesterséges intelligencia megoldás, amire te is azt mondtad, hogy azt a kutyafejet, ezt nem gondoltam volna. Amint te is meglepődtél. Jaj, hát én nagyon vártam. Tehát, hogy de már gyerekkoromtól. Tehát, hogy de azért már 10 éve látszott, hogy jön. Az ember nagyon izgult, és azóta szinte minden nap van aha élményem. Ezért is beszélünk ennyit róla, mert ugye van a legtöbb technológiánál egy kezdeti aha élmény van. Beírok valamit a gépbe, és valaki a világ másik pontján látja. És ez az aha élmény, ezt elkopik egy kicsit, és nagyon természetesen válik, csetelünk. Megszokjuk. Igen, ne legyél már boomer, oké, most itt ebbe lehet ilyen emojit, meg abban, meg nem tudom, hercegnő koronát rakhatok beszélgetés közben léjerként magamra, milyen vicces, totál kész vagyok tőle, de nincs az újra. Az AI-nál pedig a gyors fejlődés mindig van újabb aha élmény. Milliószor volt ilyen, hogy fú, de jó csinálja. Milliószor volt olyan, hogy láttam, hogy erre is képes, és nyilván én erre szoftverként, programként tekintek mindig azt, hogy na akkor milyen adatokat használt, de nagyon élvezem, nagyon szeretem használni, a hétköznapokban is használom, de hát nyilván nekem a sok fejlesztés miatt kicsit torz a gondolkodásom, tehát hogy így mindig kicsit a műszerfalat is nézem, valószínűleg nem értek az autókhoz, de valószínűleg egy autószerelő, ha ránéz egy autóra, ha hall valószínűleg olyan motorzajokat, amiket én nem. De az igazi aha élményei mindig akkor voltak, amikor emberek használták. Annyira jó látni, amikor, figyelj, tény, hogy az egyik humanoid robot fejlesztési projektben nagyon okos srácokkal dolgozom együtt. A világ olyan egyetemein is tanulnak, csillog az elméjük. De amilyen sebességet tudnak fejleszteni és problémákat megoldani. Tehát nekem az aha élmény mindig az, hogy eddig ennyi idő volt ezt a problémát megoldani. Mi fogalmazzuk meg a problémát, de milyen gyorsan meg tudjuk oldani, ha megbeszéljük, mit akarunk. Az aha élmény az, amikor azt látom, hogy igenis orvosi csodák tudnak néha történni, tehát hogy el tudjuk vele érni, hogy 2-3 év alatt olyan gyógyszerek jönnek ki, amik nagyon fontos betegségeket gyógyítanak. És hogy 3 évvel ezelőtt nem tudtunk gyógyítani valamit, és most már nagyobb eséllyel tudjuk, és persze nem az egész világon, mert drága. És hát most nem gicseskedésből mondom, hanem az aha élmények azok, hogy tényleg amikor van egy konnekció a világgal. Önmagában a technológiát szeretem, mert szeretem a technológiát, jó, egy új telefont kipróbálni, egy új fotót csinálni, milyen szép adat. Az aha élmény az, hogy milyen gyorsan tudsz vele problémákat megoldani. Az aha élmény az például, hogy most népek között olyan kommunikációkat tudunk csinálni, tehát a projektekben nincsenek nyelvi korlátok. Nagyon vicces félremenések vannak, mert a kulturális kód a fejekben nyilván más. De nekem rengeteg ilyen aha élményem volt negatív is. Például mondasz ilyet? Hát a rosszul programozott AI-ok, vagy a félreértett AI-ok azért az keményen megy, hogy biztos tudja. Hát mondom, honnan tudná? Hát mert mesterséges intelligenciás okos. De mondom, ezt az adatot nem nézi, és szoktam ilyen gyakorlatokat csinálni, hogy de nehéz nekünk megérteni azt, hogy valaki nagyon okos, és sokat tud, de mégsem úgy érzékeli a világot, ahogy mi. Mi most, ahogy beszélgetünk, és akár elhiszik a nézők, akár nem, tényleg 2 humán vagyunk 3D-ben egymással szemben, beszélgettünk, a figyelmünk fókuszában most
mi vagyunk egymásnak, de közben van egy csomó percepció, nem tudom, a külvilág zajai, vagy egy szellő, vagy egy csosszanás, nevetés, bármi, millió adat érkezik. Én amikor kiállok előadni, ott ül mondjuk 800 ember, valahogy áramlanak az adatok felém. Érzékelem, hogy élvezik, nem élvezik, merre menjen az előadás. Egy AI ezt nem érzékeli, kivéve, ha megmondom neki, figyeld a csosszanást, a légáramlatot, stb. De nem mondom meg neki, mert egyrészt nincs mérőeszközöm, vagy ha van is, túl komplex lesz a működése hozzá, csak mondjon el valami. És ezt nem hisszük el, és akkor azt mondják, hogy ja, hát nem mondtam neki, hogy nem menj a falnak. És a világ legokosabb önvezető autója áll egy üvegajtó előtt, és ütközik neki sokszor újra és újra, mert nem mondtam meg neki, figyelj, létezik, hogy üvegajtó. Tehát az ilyen, mikor eljönnek arra, hogy mi a világot mennyire összetetten érzékeljük, és hogy ő csak adatokon keresztül látja. A másik nyilván a túlzott bizalom. Ez minden technológiaváltásnál van, mint ahogy a dezinformáció terjedését is nagy részben az okozta, hogy előtte a Gutenberg galaxisban a nyomtatott betűnek megnő egy nagy tisztelete, fölmegyek az internetre, nyomtatott betűt látok, hát elhiszem, és akkor inkább most azban semminek nem hiszek, itt is hát elhisszük, hogy okos, és akkor biztos, hogy jót mond. Cselekedetből kevesebb van, mint motivációból, és ez is összezavar minket, szóval ilyen félremenések persze, hogy vannak, hasonlóak azok, amiket régen érzékeltünk. A mesterséges intelligenciának nagyon leegyszerűsítve 3 része van: az adatok, a számítások és a vége. És mi túl sokat gondolkodunk középen a számításokon, ezeken a a neurális hálós oktatás, hogy milyen gyors, hogy milyen sokat tud, ezzel nem kell annyit gondolkodni, hanem az elején az adatokon, meg a végén, hogy oké, mit kezdjek ezzel. Mi az a 3 nagyon konkrét mindennapi példa, amit ma már AI-jal oldasz meg, és mondjuk 5-10 éve még teljesen másképp oldottad meg? Mondasz nekünk ilyet? Hogy Rab Árpád mire használja az AI-t? Sok mindenre párhuzamosan, tehát rátesztelek, de azért fordításokra nagyon szeretem használni. Most egy tananyagot fordítottunk le, maga a fordítás volt 20 perc, a gépi fordítás, utána 4 napig ültem fölötte, és végigolvastam, és 10-15 szót javítottam át, és 4 mondatot, azokat át is kellett javítani, és nagyon élveztem, mert ez a fordítás, ez nem volt olyan fordítás, amitől megváltozik a világ, tehát ez egy tananyag, nem műfordítás valami, viszont ezt nagyon untam volna fordítani, mert a javarésze rutin mondatok, de mégis begépenem. Viszont ahhoz a 10 mondatot hozzányúlni, vagy 30-hoz, az kellett, mert az meg rólam beszélt, hogy ezt hívjuk így, mert jobban meg fogja pöccinteni a hallgató agyát, és ezt inkább úgy. Oké, fordítás. Adatelemzésnek a felderítés része. Csinálunk egy tök jó adatfelvételt, pont most ma reggel szórakoztam azzal, 4 országból reprezentatív adatkot, egy 4000-es minta, van ott ugye egy 10 000 adat, és van mondjuk 1,5 millió adatkonnekció. Leülök, és elkezdek agyalgatni, és akkor prekoncepciókkal megyek, hogy nézzük meg, hogy a fiatalabb korosztály jobban használja az AI-t, és ez összefügg-e mondjuk a végzettséggel. Beírom, lejön a kereszttábla, és kijön, hogy nem. Megnézzük akkor, hogy a másik országban hogy van. És az emberek ebben nem érzékelnek semmit, mert találok egy érdekeset, azt fogom itt elmondani, és az a 100 fölöslegesen megnézett táblát nem. Az AI-t arra használom, hogy az ilyeneket gyorsabban le tudom futtatni, tehát nézd már meg. 2, segít abban, hogy tehát kutató vagyok, mindig kételkednem kell még magamban, és akkor is van egy prekoncepcióm. Azt kérdezem meg, hogy a fiatalok és az AI. Jó, ezeken én már túl vagyok, hogy ennyire prekoncepciós lett, de érted? És ráfuttatom mondjuk egy olyan, hogy figyelj, csak nézzed, hogy egyáltalán hol vannak konnekciók. Előhoz 100 konnekciót, ebből 99 nettó hülyeség. Tehát ha sok számot raksz egymás mellé, mindig van benne egy mintázat, erre alapulnak az összeesküvés elméletek, de van egy, ami az, hogy tényleg, és akkor elkezdek utána nyomozni és megnézni. Fordítások, adatelemzés. A harmadik pedig egyébként a vizualizáció. Tehát, hogy számos, akár olyan képek, akkor gyorsabban tudom megcsinálni egy tananyagban, akár kis videó, kis film megcsinálása, hogy szemléltessek valamit, akár az, amikor a gyerekekkel dolgozunk, és hogy mutassanak be valamit. Tehát, hogy mondjuk úgy, hogy segédanyagok készítése, ahol kölcsönveszek tudást. Tehát, hogy én számos hiányosságom van, sőt a hiányosságaim listája jóval hosszabb, mint a képességeimé, de tudom, hogy nem jó a vizuális érzékelésem, de azt olyan értelemben, hogy én megcsinálok egy jól működő honlapot, de nem lesz szép.
de mindig van egy csapattársam, aki megcsinálja szépé. De egy prezentációnak tényleg jót tesz, hogyha olyan ábrákat teszek hozzá, amiktől jobban megértik az emberek. De amikor gyorsan kell tananyagokat készíteni, nem biztos, hogy rászánom az időt, hogy most akkor ennyi ideig dolgossuk. Tehát a vizualizáció, amit sok módon megjelenhet, az nagyon jó tud lenni, akár hangok, akár kisfilmek, akár demonstrációkkal, tehát hogy azért tényleg jobb úgy tanítani, hogy nagyon korszerű eszközöket használsz hozzá. 3,5 évvel ezelőtti podcastünkben azt mondtad, hogy heti akár 10 könyvet is elolvasol. Ez van most is. És napi 300-400 cikket. Ezt akartam kérdezni, hogy az AI korában ez hogyan változott? Sehogy. Azért nem, mert nehéz ügy. Azért nehéz ügy, mert adatokról szól, és ugye nagyon könnyű buborékokba kerülni, és nyilván azért olvasok el 300-400 cikket, a javarészet nyilván már ránézésre dobálom ki, de nem teheted meg, hogy ne nézd meg mást is. Tehát, hogy én tudom azt, hogy AI-ból csak Kína, Amerika a fontos, de igazából a jövőkutatásnak pont az a lényeg, hogy azelőtt fedezel föl dolgokat, mint mások. Amikor már a nagy portálok írnak róla, hogy ez itt tart, az nem jövőkutatás, az trendkövetés, azzal sincs semmi baj, de akkor mindenki ott tart. Tőlem azt várják el, 3 évvel előre megmondjam, hogy mi van. Olyankor a perifériákat látod. Szabadalmakat nézel át. És felfigyelsz ez olyan szabadalomra, hogy figyelj, hogyha ez tényleg bejön, akkor ki tudja, ebből lesz valami 2 év múlva, és elkezdett figyelni azt a céget. És akkor látom, hogy az a cég felvett 100 új embert. Akkor lehet, hogy ez az eljárás működik, és akkor tehát hogy az viszont rengeteg szétszórt információ, ez rengeteg apróság, és ezért nem minden infót olvasol, mint a könyveknél is. Hát persze, hogy a 10-ből van 8, ami olyan, hogy tudnom kell róla, mert nem mondhatom azt, hogy én tuti tudom, melyik a legjobb könyv, anélkül, hogy át ne esnék 8 rosszon. Azt a 2 alaposabban olvasom, és sőt van olyan, amit meg újra is kinézek, vagy elolvasok, másrészt meg valóban van egy időlimitje ennek, de ez nem egy irányú folyamat, tudod, mert a cikkek kapcsán beszélgetek más emberekkel. Én közben morfondírozok, kialakul egy trendérzékenység. Tehát igazság szerint nagyon sok energiát kell elégetned fölösleges dolgokra, hogy biztos legyél a főtrendekben. Tehát nem tudom, hogy mondjam ezt szépen, de egy vallás papja lennék, ha azt mondanám, hogy szerintem ez az irány, és én ebbe hiszek. Én úgy mondhatom, hogy megnéztem 10 irányt, és abból 8-an látszom, hogy nem annyira működik, és akkor azt mondom, hogy ez a 2 igen. Tehát ez a munkám része. Feltudtad a labdát egyébként. Mondj nekünk, és a hallgatóknak kérlek szépen 3 olyan dolgot, ami jönni fog a közeljövőben, és most még ez nincs bent annyira a köztudatban, még nagyon sokan nem hiszik el, vagy lehet, hogy nem is hallottak róla, vagy nem is tudnak még. Ez mindig olyan nehéz kérdés, mert minden ember ért a maga dolgához, mármint hogy... Hát te a jövőhöz értesz. Hát persze, csak hogy én másokkal együtt dolgozok, és azt imádom. Hát én emberekkel szeretek együtt, a legtöbbet emberektől tanulom. Hát oda megyek az orvos ismerősöm, és olyanokat mond, hogy így csak így nézek, ő meg azt mondja, de hát ez nálunk köztudott, mondom, értem, de más nem tud róla. Jöhet ilyen is. Nektek evidens, másoknak új, és fogok neki evidenst, meg nekem evidenset összerakom, és akkor mindenki azt mondja, hogy ez új. Tehát, hogy azért olyat, hogy egy ilyen, amúgy van egy gyíkemberfaj a Tarsolyomban, és még senki nem látta, és holnaptól megszállják a földet, azért az nincsen. Nyilván látjuk, hogy az AI-nak a valóban okos alkalmazásának az ideje jön el, amikor nem is az agentek, de azt, hogy kevesebb energiát fogyasztó funkcionális AI-ok visszaszorul a háttérben, elbújik, és az emberek életében az AI személyes asszisztens, aki már az életük több területén segít, ez a következő évek egyik nagy trendje, ami, hogy kicsit válaszként, és azt látjuk jönni, hogy igen, tehát lesz az életünknek egy olyan szereplő, aki nagyon-nagyon sok mindent tud rólunk, és hogy tényleg nagyon sokat is fog segíteni az életünkben, és szerintem mindenki elkezdheti már építeni, hogy ez okos legyen. Ne hazudjunk saját magunknak, mert mondok egy példát, vezettem a táplálkozás szoftveremet, mert nyilván elkezdek fogyókurázni, azonnal letöltök egy applikációt, írogatom a dolgokat. Ezt a hambibambit nem írom be, mert se elromlik a sprintem, vagy mi a izém. Nem írom be, de 3 év múlva erre alapozva fogok egészségügyi tanácsot kapni, akkor lehet, hogy most ez egy direkt hülye példa. Tehát a személyes asszisztenseknek a szerepe az életünkben, és ennek a felépítés, ez nagyon fontos. Egy nagyon nagy lehetőséget kapunk, hogy felépítsünk egy segítőtársat. Az biztos, hogy a klímaváltozáshoz kapcsolódó innovációknak döbbenetes pénzügyi értéke van és lesz.
Én nem is az AI-t látom egyébként most fontosnak, hanem az AI által megvalósított mérnöki fejlesztések elterjedését, a 3D nyomtatás újra visszajövetele, végre most már tudjuk, mit gyártunk. Mi életünket nem az AI fogja megváltoztatni, hanem azok, amiket a segítségével elérünk. A kvantumszámítás biztos, hogy nagyon sokak életét meg fogja változtatni hamarosan, de az nem egy olyan technológia, amit mi uralunk, tehát ezzel most nem tudok mit csinálni. Nekem nincs otthon, nem tudom megakadályozni, hogy legyen, de majd a biztonság technológiát újra kell gondolni. Az űrkutatás is tele lesz olyan innovációval, ami visszaszármazik a Földre, és tök jó lesz nézni, ahogy majd a víz alatt tudunk építkezni ezeknek segítségével, de ez megint olyan innováció, ami nem az emberek életét érinti. Most már érted egy kicsit, hogy azért nehéz nekem ilyen koan élményekre válaszolni, mert most arra válaszolok, hogy mi mit tudunk tenni, vagy a mi életünket mi érinti. Én azt gondolom, hogy nem az új innovációk időszaka jön most, hanem az, hogy hogyan tudjuk okosan ezeket használni. Mi az az új szemlélet, aminek segítségével sikeresek tudunk lenni egy ilyen technológia függő világban. És érdekes módon az nem a jó technológia használat, hanem a jó emberismeret. A mi életünkben el fogunk jutni a Marsra szerinted? Elon Musk víziója szerint? Hát ott vagyunk, már internet is van a Marson, de az, hogy mi tényleg megszálljuk, az ugye arrébb van, de meg fogja csinálni az emberiség. És borzasztóan szomorú vagyok, hogy az jobb forgatókönyv szerint is 300 év egy becsületesebb légkör létrehozása, ahol nem az van, hogy egy kupola alatt élek, mert a kupola alatt akarok élni, akkor el vagyok itt is a tenger alatt. Az emberiség számos ajándékot kapott a világtól. Az egyik a hold. Kevés fajnak van lehetősége arra, hogy úgymond itt házon belül van egy ugródeszka, ahol igazából élesbe ki tudod próbálni az űrt, de mégis elég közel van. Nem olyan egyszerű tudom a holdra elmenni, de ha nem lenne hold, akkor sokkal kevésbé, sokkal lassabban jutnánk ki az űrbe, mert akkor egyből a nagyot kell megugranod, egyből a Marsig kell elmenni. Most úgymond kipróbáljuk, milyen elmenni a holdig, és utána tudunk menni tovább. Meg fogjuk hódítani a Marsot, és nagyon érdekes lesz, amikor kialakulnak az új kultúrák és hozzáállásokor, de előbb meg kell oldanunk a saját problémánkat, azt, hogy ne gyújtsuk fel a bolygót, és úgy hódítsuk meg az űrt. Én azt gondolom, hogy nem a mi életünkben lesz, én a mostani logikát inkább úgy látom, hogy meghódítjuk az óceánokat, azzal tanulunk annyit az űrről és a Mars meghódításáról, hogy utána sikeresen fogjuk csinálni. Ez egy nagyon szép végszó volt. Köszönöm. A Karizma Podcastra egy fontos célom, hogy minél több tudást, tapasztalatot tudjak átadni számodra. Ez a beszélgetés is ilyen volt, és ha szeretnél egy másikat meghallgatni, akkor kattints ide, ez az a képernyő jobb felső sarkába, és már indul is. És remélem, hogy feliratkoztál már a YouTube csatornánkra.